lesz jobb a medence vizétől. Te láttátok az ugrást? Láttuk, Polly. Melyik a kedvenc részetek? Tetszett, amikor a víz alatt voltál. Az a rész, amikor megpördültem és a vízben landoltam, szuper volt, nem? Olyan sok az energiája, megállíthatatlan. Olyan nálam nem létezik. Ó, tudom már. Megállítjuk azzal, hogy felgyorsítjuk. Az működhet. Kifárasztjuk azzal, hogy egyre gyorsabban kell vízbe ugrálnia. Hé, Polly! Megint megnéznénk azt a szuper ugrásodat! De gyorsabban! Pompás! Imádom a közönséget! Ezt figyúzzátok! Csapanok! Na? Bocs, pislogtam! Nem is láttátok? Nem, megismételnéd? Csabi, csappanás! Ne figyeljetek! Bocsi! Lacs, olyasmi. Most kell egy kis szünet. Végre csend és nyugalom. Ó, de jót pihentem. Imádok napozni, de most aztán mindenki jól figyeljen. Sose becsüld le Polly energiáját. Na akkor most ki jön? Ó, Layla. Én? Hú, én már voltam. Kétszer, ami azt illeti. Egyszer sem mentél fel. A nap a szemembe süt. Layla, ne légy ilyen félős. Pont az ellentetje vagyok. Ez esetben itt a sisakod. De én most tettem. A mai kalandunk segítünk Laylának erőt gyűjteni és szórakozni. Ezt felejtsd el, Polly. Én allergiás vagyok a magasságra. Ezt nem vesszük be. Nem. Most milyen magasan vagyok? Nagyjából 10 centivel feljebb, mint az előbb. Egy rossz mozdulat és darabokra török a lenti padlón. Valami van az arcomon! Csak izzadságcsepp. Attól lefolyik az ajakfényem, valaki legyezzen! Szükséged van még valamire? Hát, szomjas vagyok. Már is? Több jeget! Újra kell rózsozni a számat! Már egy ideje rajtam van ez a ruha. Valaki elmenne és venne egy újat. Én kifulladtam. Nekem forog itt kockán az életem. És szükségem van még egy adag sült krumplira, hogy erőt gyűjtsek. 3-ig számolok és megcsikizzük. Csak a saját érdekedben. Drága, drága föld, meg tudnálak csókolni. Azt már nem teszem meg helyetted. Srácok, említettem már, hogy súlyos allergiám van a padlóra. A mai kalandunk Laylát és Krisztit ma délután meginterjúvolja Kiyomi Chic, a világ leghíresebb divatriportere. Kinyitom! Meglepi? Kiyomi Chic? Igen. Kriszi, titeket keresnek! Nem lehet, készülnünk kell. A Kiyomi! korán jött. Készen álltok bemutatni az új irányzatot, ugye? Igen, egy pillanat és átöltözünk. Hogy haladtok? Mondtam Laylának, hogy figyeljen, hogy a ruhák időben megjöjjenek. De aztán mondtam Krisztinek, hogy intézze ő. Kitalálom, senki sem hozta el a ruhákat. Így van. Ugyan, milyen nehéz lehet? Rendben, kérdés. A divat első szabálya? Viseld maga biztosan. Az új külsőtök. Kizárt. Ez esélytelen. Erősítés kell. Tütü és farkinca? Van valamilyen új frufru trend talán, amiről én még nem hallottam? Még nem hallott. Miau! Hát, ez nem igazán az, amit én... Épp erre jártunk, és hallottuk, hogy ti vagytok azok a divattervezők, akik kirukkoltak ezzel az új cica divattal. Ó, hát nem fantasztikus. Láttam már szinte mindent, de én ilyennel még nem találkoztam. Olyan izgalmas! Ebből oltári sztori lesz. Miau! Jól van, lenyűgöztetek. Ideje már lefeküdni. Jó ötlet. Miért olyan jó ötlet ez? Azért, mert Polly meg akar viccelni minket, amíg alszunk. Most meg miről beszélsz? Engem Kizárt. Fáradt vagyok ehhez a csacsisághoz, szóval megyek aludni. Viszont a helyetekben én vigyáznék. Polly nem az egyetlen, aki huncutságra készül itt. El sem tudom képzelni, mit művelnétek a hajammal álmomban. Csak hogy én nem akarok új frizut.
Tovább írom írem, mint bármelyik költök. Én nem fekszem le elsőként. De én igen. Viszlát holnap reggel. Olyan álmos vagyok. Ha eszem, akkor nem alszom el. Táncolok. Az majd ébren tart. Már kismilliószor láttam ezt a filmet. Olyan megnyugtató. A hűvös levegő ébren tart majd. Jól van, ez is működik. Ez az ajtófélfa olyan kényelmes. Egy kicsit behunyom a szemem. Már nem bírom. Na jó, senki sem tréfál meg senkit sem. Jó! Jó reggelt! Mi? Ez meg hogy történt? Én eleget aludtam, hogy jó korán felkeljek. Ezért. Ezt nem fogjátok elhinni! Lady Szinkrónia! Koncertet fog adni ma este. Hol lesz a koncert? A világon bárhol lehet. Míg az is meg lehet, hogy a hátsó kertben lép fel. A blogján legutóbb egy kalapot viselt, olyan volt, mint... Az Eiffel torony, az egy jel volt! Milyen gyorsan érünk Párizsba? Kriszi, Laila! Láttad a múltkori interjút vele? A pálmafák előtt állt. Hol van olyan? Hát vajon? Mire várunk még? Félreértettek. Poli, sajnálom, de te nem tudsz annyit Lady Szinkróniáról, mint mi. Hallottam, hogy azt énekelte, hogy sushi, sushi, sushi. Ez a szuper rajongó Japánba megy. Várjatok! Polly! Hogy? Nem hallak jól! A koncertről felhívlak! Lady Szinkrónia! Poli azt mondja, hogy tudja, hol tartják a koncertet. Szerinted az lehetséges? Poli, majd küldünk videót a koncertről, ami Tokióban lesz. Aloha, Polly! Nincs időm duncsizni. Az aloha viszlátot is jelent, szóval aloha! Halló? Halló? Lerakta. Olyan csalódott vagyok. Nincs koncert! Itt nincs semmi. Itt sincs, csak a forró homok a parton. Sziasztok! Hogyha rám nem hallgattok, talán hallgatni fogtok Lady Szinkróniára. Lady Szinkrónia csodálatos! Sushi, sushi, sushi! Yeah! Azt hittem, csak egy sima piknik lesz. Mi a fogás? Hotdog, főtt kukorica és jégkrém. Ó, ez nem hangzik túl egyedülállónak. Rajta, kóstoljátok meg! Szuper! Lenyűgöztél! Mi a titkod? Egy kitörő vulkán felett sütöttem. Polly találhat ki. Tényleg így volt. A kitörni készülő láva ízét érzitek rajta. Nem kell más, csak egy tűzálló sárkányrepülő, egy különleges bot és jó időzítés. És íme a világ legfinomabb hotdogja. Ó, kérlek. Csatlakozom hozzá, csak előbb kérek kukoricát. Köt kukoricát? Csak a legmagasabb hegyek tetején nő, a magokat sasok ejtik el, és nem más öntözi, mint a köd a... Polly Pocket, nem is létezik ilyen. De ez valódi! Ez egy valódi, egyedülálló történet. De igaz, várjatok, míg elmesélem a jégkrémet. Fellegek felett kevertnek hívom. Egy repülőn kavartam a nyitott ablak mellett. Ugyan kizárt. Az igazat akarjuk, nem egy újabb Polly mesét. Okos, de jó, azért Polly. Na jó, a boltban vásároltam. Ez Jó. Hová szeretnéd a többi jégkrémet? Ennyit nem tudnak megenni, szóval kellene egy hűvös hely. Elvinni az északi sarkra. Olyan meleg van, hogy tojást lehet sütni a járdán. Nem hagynám itt a medencét semmiért. Úgy örülök, hogy nem Rickkel vagyok ma. Miért? Mit csinál? Maratoni gördeszka versenyre ment, hogy pénzt gyűjtsön a Teknőcmen helynek. Csúcs! Igazából nem csúcs. Oda fog sülni. Remélem jól van, Rick. Szia, Polly! Jól vagy? Nincs túl nagy hőség a versenyhez. Nem, jól vagyok. Jó, melegem van, de nem sülök meg, csak megpirulok. Hőkuta? Nem, jól van, ő mindig így beszél. Muszáj pont ma versenyezned. Nem szállhatok ki. A teknőcök számítanak rá. Szia, Rick! A medencében ülünk. Limonádét iszunk. Srácok! Azt mondta, hogy limonádi.
Azt mondta, hogy limonádé. Rick? A limonádé. Ricknek segítség kell! A mai kalandunk! Hűtsük le Ricket! Ki tart velem? Én meg! Nem hagyom itt a medencét. Nem szállok ki belőle. Ez biztos működni fog. Limonádé! Ha nem hozhatod Ricket a limonádéhoz, vidd el a limonádét Rickhez. A mai kalandunk, hogy megkerüljük az egész bolygót 80 perc alatt. Robotpilóta, tedd a dolgod! Szerintem ki kéne szállnunk, mielőtt még késő lesz. De már túl késő, és ez itt a rajtvonal. Szuper! Közti az órát! Kapaszkodjatok! Le fogunk zuhanni? Nem. A robotpilóta azt hiszi, hogy viharban repül, és próbálja kikerülni a villámokat. Csúcs! Polly, nem kerülöd meg a földet 80 perc alatt. Ki kellene kapcsolnunk a robotpilótát? Szerintem innen eltalálom a kapcsolót. Dobjatok cipőn! Mehet? Egy-két hát! Mi az? Ó, jól van. Szép volt, Layla! Ilyen! Még van időm behozni, és 80 perc alatt megkerülni a bolygót. Kevés az üzemanyag. Kössék be az öveiket, leszállunk. Az északi sark. Igen, csúcs meg minden, de akkor is sikerült volna, csak ott volt a kapcsoló, a zuhanás és... Polly, várj! Végig az északi sark felett köröztél, és így gyakorlatilag megkerülted a bolygót 80 másodperc alatt. A mai kalandunk fogócska a világ körül! 2, 4, 6, 8. Ez az, Kirst is sikerült, az első sor már a miénk. Még sosem ültem az első sorban. Ijesztő, izgalmas, is. Megéri még ezt a hosszú várakozást is. Már biztos ez lesz a világ legjobb napja. Bocs, de te nem ott álltál. Tolakszik! Beállt elénk! Nem tesznek semmit ez ügyben? 2, 4, 6... Ne! Ő fog az első sorban ülni. Mindkettőben. Ó, semmi baj. Nem volt olyan fontos. Dehogy nem fontos. Az első sor a legjobb. Elnézést. Tudod, a barátommal arra számítottunk, hogy mi ülhetünk előre. Ne! Ez jól ment. Igen, ha Jón az ellenkezőjét érted. Ez akár még be is válhat. Szabad? Micsodát? Szabad lerendeznem végleg ezt a tulkot. Így jó is lesz. Talán jövőre elég magas leszel, hogy felülhess rá. Majd a gumicukrok bekerülnek a fagylaltartályba, és kész is! Polly fagyos cukis meglepie. A mai kaland arról szól, hogy Liát boldoggá tesszük. A nyakláncom nincs meg! Úgy érted, hogy elveszett? Tervváltozás. Mondd csak, Layla, hogy nézett ki? Ovális, nagyjából ekkora és piros. Itt a nyaklánc Rubin nélkül. Talán így nézett ki? Megtaláltad! Nem egészen, ez csak gumicukor. Akkor... Le kell lőni a piros gumicukorgépet. Keressük a Rubint. De hát melyik lehet az? Talán amelyik nem gumis? Gyerünk, csajok, nyomkodjuk. Egyik sem a Rubin. Most mit csinálunk? Állítsd meg azt a cukrot! Ha bekerül a fagyi mixerbe, sosem találjuk meg! A Rubinom! Nem fog sikerülni! Megvan! Segítenétek? Elkaptad! Úgy érted? Ez? Köszönöm! Úgy spóroltam vele! Nagyon fincsi! Elfelejtettem
elfelejtettem mondani, hogy cukornyaklánc volt. A piros rubin a kedvenc ízem. Az eltűnt nyaklánc meglett. Ki kér fagyit? Imádok utazni. Ó, hű, nézzétek azokat a szírteket. Ha-ho, valaki! Szép volt, Kriszti! Senki sem figyel erre a csodálatos helyre. Szóval a mai kalandunk szóljon arról, hogy kalandozunk egyet! Szia, Rick! Mit csinálsz itt? Eltévedtél? Ez itt egy park. Hogy tévednék el? Jaj, ne! Eltévedtünk. Tévednél el? Itt vagyunk, ha... Jaj. Ó, és most mi lesz? Tovább kell mennünk. Talán találunk egy jó piknik helyet. Most jön az, amikor elvetem a súlykot. Ez az a hely, ahol azok a piknikezők, akik elvesztek, nem jutottak haza vacsorára. Egy sem! Azt hiszem, hallottam erről. Szevasz, deszkás! Ha már elveszek, legalább nézzek ki jól közben. Laila, mennyi ajakrúzs van nálunk? Egy! Mi lesz, ha sehol sem kapunk többet? Mi? Szerinted meddig bírjuk ki egyetlen rúzsal? Ez egy igazi rúzs tragédia. Szia, Rick! Te most eltévedtél? Én? Nem. De ők igen. Én csak kalandot kerestem. Csak egy térerő van a mobilomon. Add ide! Talán rácsatlakozhatok a... Ó, nem működik! Mondd csak, szerinted mikor jönnek rá, hogy el sem hagytuk a parkot? Szólunk nekik? Srácok, az tegnap még nem volt ott. Polly játszóházában. Jut hely mindenkinek. Épp időben, hogy segítsetek a dekorációval. A mai kalandunk díszítsünk házat. Elég nagy lenne egy kosárpályának. Te most ugratsz! Ez a hely diszkóért kiállt! Majd később kiéled a diszkólázadat, mert itt egy képgaléria lesz. Csak vigyázz a kísérleteimre! Tarts távol a robbanó bigyóidat a teaasztaltól. Lehetne egy kis állatmentő központ. Hittem, elég hely van mindenkinek. Nincs! Bár csak valahogy nagyobbá tehetném ezt a szobát. Csak kicsit több munkára szorul. Kell némi felszerelés. Ez a megoldásod? Ez, így most már mindenkinek jut hely. Fincsi! Sosem volt könnyebb fejjel lefelé dobni. Talán elkérne még egy szoba. Szépen érett puftökök, szeretettel gondoztam őket a vásárra, és 21 pitet áll. Ó, de itt csak 20 van. Elmegyek a boltba is, veszek egy pitetállat, de ki vigyáz addig a puftökjeimre? A mai kaland, őrizzük a kertet. Jó, de nagyon-nagyon óvatosnak kell lenned a... Ne félj, a kertet biztonságban van velem. Az utolsó puftököt csented el. Összesen csak egy puftök maradt. Kirsti össze fog omlani, ha megtudja, hogy nem lesz elég táp. Ez az! Hozd a növénytápot! Garantáltan gyors növekedés. Ezt nem kaparintod meg. Na most ki nevet? Hé! Te nevetsz. Polly! Kirsti, csak annyit mondanék. Én nem tudom, hogy csinálod ezt, de komolyan, sejtelmem sincs.